Sziasztok! Vivien vagyok a Felvételi Akadémiától, most pedig egy golyós feladatot hoztam el nektek, ami az egyik központi felvételin is előfordult. Nézzük a feladatot. Egy dobozban csak fehér golyók vannak. Ebbe a dobozba beletettünk annyi piros golyót, hogy a dobozban lévő golyók számának 5 része piros színű lett. Ezután újabb 10 fehér golyót tettünk a dobozba, aminek következtében a dobozban lévő golyók 84%-a fehér színű lett. A kérdés pedig az, hogy eredetileg hány fehér golyó volt a dobozban, a számolásunk menetét is le kell írni. Érdemes mondatonként haladnunk. Nézzük az első mondatot. Egy dobozban csak fehér golyók vannak. Ez nem sok mindent mond el nekünk, nem tudjuk, hogy hány darab fehér golyók vannak benne, semmit nem tudunk erről a fehér golyókról, csak az, hogy van egy doboz, és abban vannak fehér golyók. Az egy fontos információ, hogy csak fehér van, tehát nincs benne más színű. Ezután ebbe a dobozba beletettünk annyi piros golyót, tehát piros golyót teszünk bele, hogy a dobozban lévő golyók számának 5 része piros színű lett. Tehát miután beleraktuk a piros golyókat, változott ugye a dobozban lévő golyók száma, és ennek a számnak az 5 része az egyenlő az 5-ével piros színű lett. Ezt szakasszal tudjuk szemléltetni. Legyen ez a hosszú szakasz a dobozban lévő golyók száma. Ugye beletettünk pirosat, és ezáltal a dobozban lévő golyók száma, tehát ezeknek a számának az 5 része, akkor fogjuk, és elosztjuk 5 egyenlő részre. Az 1/5 piros színű lett. Tehát ez piros színű. Azt látjuk, hogyha ez piros színű, akkor ugye a maradék az ugye fehér lesz, ők lesznek a fehér golyók. Illetve azt is látjuk, hogy egy ilyen kis szakaszocska jelenti a piros golyót, akkor azt látjuk, hogy a fehér az 4 ilyen szakaszból áll. Tehát ez is pirosnyit jelent, ez is, meg ez is. Azaz a fehér golyók száma, az pont a piros golyók számának a 4-szerese. Jó? Tehát a piros golyóknak a 4-szerese. Na most itt megállunk egy picit, mert itt az ideje annak, hogy eldöntsük, hogy mit szeretnénk ismeretlennel jelölni. A feladat a fehér golyók számát kérdezi, tehát célszerű lenne azt jelölnünk x-nek, viszont akkor osztási műveletet kellene végeznünk, azt pedig nem szeretjük, úgyhogy javaslom, hogy az x legyen a piros golyók száma. Ezáltal a fehér golyók számát fel tudjuk úgy írni, hogy ha a p betű helyére már x-et írok, hogy x-4, azaz stílusosabban 4x. Tehát, és ezt fogjuk tekinteni az eredeti állapotnak, jó? Mert most már tudjuk, hogy van x darab golyó, és tudjuk, hogy 4-szer annyi fehér golyó. Mi történt? Ezután ugye újabb 10 darab fehér golyót tettünk a dobozba. Tehát fehér golyót tettünk a dobozba, 10 darabot beletettünk, hozzáadtunk, megnöveltük a golyók számát, ezért ezután 4x plusz 10 golyó lett a dobozban. A piros golyók számáthoz nem nyúltunk, nem változott, hiszen csak fehér golyót raktunk bele újra, úgyhogy az ugyanúgy marad x. Innen láthatjuk, hogy volt egy kiindulási állapotunk, változtattunk valamit, és lett egy változtatás utáni állapot. Ezt akár táblázatban is tudjuk foglalni, táblázatban is tudjuk foglalni. Volt egy eredeti állapot, volt egy változtatás utáni állapot, piros golyók, fehér golyók, és ugye az összes golyók száma. Tehát a kiindulási állapotunkban az volt, hogy van x darab piros golyó, ennek a 4-szerese a fehér golyók száma, tehát összesen x, meg 4x, azaz 5x golyó volt eredetileg. Ezután ugye megnöveltük a fehér golyók számát, tehát a piroshoz nem nyúltunk, úgyhogy ott marad x, a fehér golyók száma pedig 4x plusz 10. Így összesen x, meg 4x plusz 10, tehát 5x plusz 10 golyó lett a változtatás után. Szóval következtében a dobozban lévő golyók, az pontosan ez lesz. Miután hozzáadtunk 10 fehér golyót, ez lesz a dobozban lévő golyók száma, és ennek a 84%-a lesz fehér színű. Tehát a dobozban lévő golyók 84%-a a fehér színű golyók. Valaminek a valahány százalékát azt szorzással tudjuk kiszámolni, vagy beszorozzuk 84 századdal, vagy 0,84 századdal. És akkor innentől kezdve már csak be kell helyettesítenünk. A dobozban lévő golyók ugye az 5x plusz 10, ennek a 84%-a az egyenlő, ugye a változtatás utáni fehér golyók számával, hiszen akkor lesz a 84%-a, hogyha belerakjuk azt a 10 darab fehér golyót. És akkor ez a lényeg, mert hogyha idáig már eljutsz, akkor szinte nyert ügyed van, mert ezt már csak mérlegelvel kell megoldanunk ezt az egyenletet. Van zárójel, tehát az első, hogy felbontjuk a zárójelet, ez azt jelenti, hogy 0,84-jel beszorozzuk az 5x-et, illetve a 10-et. Itt szeretném elmondani, hogy teljesen mindegy, hogy a szorzás az a zárójel előtt vagy után van, akkor is a zárójelben lévő tagokat kell megszoroznunk, jelen esetben 0,84-jel. 4,2x, meg 8,4, az ugye 4x plusz 10. Vonjunk ki 4x-et, 0,2x plusz 8,4 egyenlő 10, vonjunk ki 8,4-et, akkor ugye ezt kapjuk, és a végén elosztunk 0,2-vel, ami x egyenlő 8. Ezzel sajnos még nincs vége, ugyanis megnézed, hogy te mit jelöltél x-el.
mi a X-el a piros golyók számát jelöltük, tehát a 8 az a piros golyók számának a megoldása, tehát van 8 darab piros golyónk. Viszont a feladat a fehér golyó számát kérdezi, úgyhogy amit már fölírtunk, meg amit már többször is elmondtam, a fehér golyók száma, az pontosan a piros golyók számának a 4-szerese, tehát azt is csinálhatom, hogy akkor most már tudom, hogy ez 8-akat jelentenek, tehát úgy kapjuk meg a fehér golyókat, hogy a 8-at megszorozzuk 4-jel, tehát 32 darab fehér golyónk volt eredetileg a dobozban.